Biztos sokan álmodnak arról, hogy itt a Budai várban éljenek. Gyönyörű régi házak, nevezetességek, igazi kiváltság lehet itt élni. Logikusnak tűnik, hogy a kerület első embere is itt lakjon. A fideszes Nagy Gábor Tamás tényleg itt él, egy önkormányzati bérlakásban, ami és most nem túlzok, nagyon-nagyon olcsó. Pedig a polgármesternek van saját lakása Budapesten, és még egy lakása nevén, az is itt a várban. Vajon hogy jutott ehhez a kivételes lehetőséghez? És hogy van az, hogy másnál nagyon is számít a piaci ár, ha bérel valamit, mint például ennél a cukrászdánál? Rédli Balázs riportja. Egy napos novemberi délutánon a Budai várba indult a házon kívül stábja. Megnéztük, mennyi idő alatt ér be dolgozni az első kerület polgármestere. Nagy Gábor Tamás ebben a szép sárga épületben lakik. A polgármesteri hivatal nagyjából 200 méterre van abban az irányban, de a sarkon lévő templomtól nem látszik. Szép, egyenletes tempóban fogok sétálni, és a stopperórát elindítom most. A politikus a lakását attól az önkormányzattól bérli, amit ő vezet, pedig egy másik kerületben saját lakása is van. Más is pályázott a bérlakásra, de a polgármester nyert. Az önkormányzat akkor 19 kiadó lakást hirdetett meg. Nagy Gábor Tamás egy olyanba költözött be, ami a Városháza szomszédságában van. 2 perc, 14 másodpercet mértem. Szerintem, ha a polgármester úr autóval jön, akkor hamarabb is megjárja. Parkoló is van itt a Városháza előtt. A 71 négyzetméteres földszinti lakásért Nagy Gábor Tamás 81 000 forintos lakbért fizet. Ez sokkal olcsóbb, mint ha egy hirdetésben talált volna kiadó lakást. Hogy mennyivel, annak a legnagyobb ingatlan közvetítő oldalnál jártunk utána. A szakértő azt mondja, a Budai vár különleges terület. Nagyon kevés lakás van, és nagyon sokan akarnak oda költözni. Ha a Budai várban szeretnék lakni egy ilyen 70-75 négyzetméteres lakásban, akkor mekkora lenne a lakbér? Hogyha ebben a kategóriában keresünk, 200 000 forint alatt nem nagyon találunk kiadó lakást piaci alapon. Körbenézek a hirdetések között. Akkora lakásokat keresek a várban, amekkorát Nagy Gábor Tamás bérel. A Nándor utcában vagyunk, egy saroknyira attól a háztól, ahol a polgármester lakik. Itt egy ugyanakkora lakást 220 000 forintért lehet kivenni. Ez több mint 2,5-szerese annak, amit a kerület vezetője fizet. A legolcsóbb lakást itt az Országház utcában találtuk. Innen is pár perc séta a Városháza. A lakás fele akkora, mint a polgármesteré, de a bérleti díj így is magasabb. Ez a lakás 90 000 forintba kerül havonta. Ha valaki panorámát szeretne, azt meg kell fizetni. A Szentháromság térnél van egy felújított, több 100 éves épület, amiben egy 74 négyzetméteres lakáskiadó. Az ablakokból látszik a Mátyás templom, a halászbástya és a parlament is. A bérleti díja több mint 370 000 forint havonta. Nagyjából ezek a piaci árak. Az önkormányzatnak, amikor a saját lakásait adja bérbe, nem az a fontos, hogy a legmagasabb árat kapja. Az üzlethelyiségeknél viszont más a helyzet. Nagyon más. Indul a nap a Ruszvurnban. A cukrászda 189 éve működik a Szentháromság utcában. A berendezés műemlék, a krémesük útikönyvek sokaságában szerepel. A Ruszvurmot 26 éve Szamos Miklós üzemelteti, egy másik közeli cukrászdával együtt. Te emlékszik arra, hogy mikor járt önöknél utoljára a polgármester? Hát én nem találkoztam vele. 2011-ben levelet kapott az önkormányzattól a bérleti díj megemeléséről. Hogy ők döntöttek, hogy emeljük föl 16-szorosára. És akkor azt is mondták, hogy különleges méltányosság esetén úgy is lehet, hogy 5 évig csak 8-szorosát fizessek, és csak 5 év múlva kell a 16-szorosát. A 16-szoros összeg 120 000 helyett 2 millió forint havonta. Szamos Miklós szerint ekkora díjemelést nem lehet kigazdálkodni. Hát mondom, én a polgármesterrel, hát én nem haragszik ő rám, hát mi jóba vagyunk. Hát itt valami tévedés van. Nem díszpolgár a kerületben, nem? Most nem az a lényeg, hogy akkor én nekem kevesen marad, semmi nem marad, mert be kell zárnom. Nem tudtak megegyezni. A Városháza azóta is ragaszkodik a magasabb bérleti díjhoz. A Ruszvurn vendégei között májusban közterületfelügyelők jelentek meg. A vita miatt az önkormányzat visszavonta a teraszra kiadott engedélyt. Ott befögött a teherautó, hogy fölrakják a mi bútorainkat. Mindenféle papír, végzés, minden nélkül, és akkor megkérdeztem, hogy milyen alapon, hát a polgármester utasítása. Az egyik kerületi ellenzéki politikus szerint az önkormányzat rosszul bánik a kerület vagyonával.
Szerinte még az önkormányzati képviselők sem látják át, kik és miért kapják az önkormányzati bérlakásokat. A képviselőtestület elé csak a kiírt bérlakás pályázatok kerülnek. Tehát az a kiírás, hogy az adott hónapban mondjuk ezt és ezt és ezt a lakást hirdetjük meg, ilyen és ilyen induló áron. Erről döntünk. De aztán a beérkezett pályázatoknak az elbírálása az egy zárt bizottságban zajlik. Nagy Gábor Tamás vagyonnyilatkozatainak átnézésekor egy másik bérlakást találunk. 158 négyzetméteres, és ez is a Budai várban van egy műemléképületben. A polgármester neve most is ott van a postaládán. A politikusnak tehát van egy saját lakása, bérlőtárs volt egy másikban, mégis megpályázott egy önkormányzati lakást. Nagy Gábor Tamás azt ígérte, interjút ad a házon kívülnek. A megbeszélt időpontban azonban stábunkat azzal fogadták, hogy sürgős elfoglaltsága akadt. Kérdéseinkre így a kerület jegyzője válaszolt. Polgármester úrnak miért volt szüksége arra, hogy egy bérlakásra legyen itt az első kerületben? Családi okok miatt került a sor arra, hogy ő albérletet keresett, úgyhogy ebben továbbiakban nem szeretnék nyilatkozni. Egy ilyen körülményt nem vesznek figyelembe, hogy őneki egyébként van egy saját tulajdonú lakása, egyébként van egy lakás, ahol őneki bérlői jogviszonya van. Ezek a szempontok nem szerepelnek, mint bírálati szempont. A jegyző szerint azért a polgármester kapta a bérlakást, mert magasabb életi díjat ajánlott a másik pályázónál, és alaposabb felújítást ígért. Cserébe elengedtek 3 havi bérleti díjat. Vizesedett a fal több helyen, tehát szigetelni kellett, az egész elektromos hálózatot le kellett cserélnie. Szerinte a Ruszvum cukrászda bérleti díját azért akarják megemelni, mert a többi vendéglátóhelynél is emeltek. Jogosulatlan versenyelőnyhöz senki sem juthat. Mennyiben tartják etikusnak, hogy a polgármester az általa vezetett önkormányzattól bérel egy önkormányzati lakást? Ugye ez egy nyilvános pályázat. Ő 18 éve vezeti a kerületet polgármesterként, és ugyanazokkal a feltételekkel indult ezen a pályázaton, mint bárki más. A kerületben a legtöbb bérlakást szociális alapon alacsony lakbérrel adják ki. A polgármester egy piaci áru önkormányzati lakást kapott. Ennek a bérleti díja a szociális bérlakásokénál magasabb, de a valódi piaci áraknál jóval alacsonyabb. Ki döntött a polgármester pályázatáról? A képviselőtestület állandó bizottságainak az elnökeiből álló grémium az, amely elbírálja a pályázatokat. 4 bizottsági elnök. Igen. Abból hány ellenzéki van? 1. És 3 fideszes? Igen. És hogyan várható el, hogy ezek a fideszes önkormányzati képviselők egy pártatlan döntést hoznak? Fölesküdtek el a pártatlanságukra, amikor megválasztották őket. A Táncsics utcai lakás 5 évig, 2018-ig biztosan a polgármesteré. Akkor a képviselőtestület szavaz majd arról, hogy tovább bérelheti-e. Mivel a következő önkormányzati választást csak egy évre rátartják, a döntés a fideszes többség kezében lesz. Ez volt a Házon kívül. Riportjainkat újra megnézhetik a weboldalunkon és a Facebookon is. Házon kívüllel legközelebb jövő héten szerdán jelentkezünk. Én köszönöm a figyelmüket, viszontlátásra!